Óvadék ellenében másodjára is szabadlábra helyezték Carlos Ghosnt, a Nissan autógyártó cég volt elnökét. Ghosnt pénzügyi visszaélésekkel vádolják Japánban. Az üzletembernek 500 millió jent, vagyis 1,3 milliárd forintot kellett óvadékként letennie. Helyi idő szerint csütörtök éjjel 10:30-kor hagyta el tokiói börtönét. A Nissan megmentőjének nevezett férfit tavaly novemberben vették őrizetbe Tokióban. Először márciusban helyezték szabadlábra, de alig egy hónapra rá újabb vádakkal ismét letartóztatták. A 65 éves Ghosnra akár 15 év börtönbüntetést is kiszabhatnak.